Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol tovább folytatjuk New Liberty városának építését, és körülbelül olyan idővel is tudok szolgálni, mint amilyen jelen pillanatban, illetve ezekben a hetekben New Yorkban van, hiszen soha nem látott hóvihar csapott le a városra, és döbbenetes képeket lehet látni New Yorkról, gyakorlatilag ellette a hó, és sajnos már halálos áldozata is van ennek a rendkívüli időjárási helyzetnek. Hát remélhetőleg az itt nem lesz, de a mai alkalommal akkor azt gondoltam, hogy 2 darab adósságunk van. Egyrészről itt az East Side-nak a fejlesztése, másrészről az Upper West Side-nak a fejlesztése. Ezek közül én akkor kezdeném az Upper West Side fejlesztésével, mert hogy akkor itt szeretnék egy picikét változatosabban építkezni, mint eddig. Itt igazából nem is kell nekünk semmit sem csinálni, gyakorlatilag csak ezt az összekötő részt behúzni, ahogyan engedi őkelme, és most jutott eszembe, hogy ez rögtön mehet bicikli útként is, mert akkor a biciklik is el fognak tudni itt közlekedni, és arra gondoltam akkor, hogy úgy építsük meg a Northeast American épületeket, hogy teljesen megvalósítjuk a heterogén építkezést, ami azt jelenti, hogy egyre magasabbra építjük őket, ahogyan egyre megyünk a külváros felé, így egy sokkal változatosabb képet fogunk kapni, és természetesen azt is próbálom majd, hogy ezek különböző méretűek is legyenek. Arról nem is beszélve, hogy itt valószínűleg, hogy megmaradhatnak a sima Northeast American épületek. Sajnos elég sok minden nem jelenik meg nekem most a játékban, és nem tudom, hogy ennek mi lehet az oka, de valószínűleg, hogy tényleg kéne egy frissítés, és ez csak az első része ennek a projektnek, mert arra gondoltam, hogy most már ideje lenne akkor tematikus negyedeket is kialakítani, hiszen New York és ezzel együtt New Liberty is a sokféleségről is szól. Az a borzasztó nagy szerencsénk egyébként, hogy tényleg mindenre van igény, illetve kereslet a városban, amit szintén nem tudok elmondani az egyéb 12., illetve 13. szinten levő városaimról, de itt egyedül talán csak az irodák azok, amelyre kevesebb a kereslet, itt lehet látni, ahogyan folyamatosan változik, annak ellenére, hogy egyébként minden feltétel adott. A commercialok esetében ez egy érdekes dolog, hogy mit jelenthet ez a helyi kereslet, hogy ez miért nincsen meg, de általában én azt szoktam nézni, hogy ahol nem zöld a talaj, akkor ott nincsen kereslet a commercialokra. Itt látszanak a problémák egyértelműen, hogy ezek nem tudnak megélni. Ez szállodai szolgáltatásokat kínál. Nézzünk is rá arra, hogy a turizmus az hogyan alakul. Már lehet látni pár szállodát, ez is újdonság a korábbi városaimhoz képest, mert még az ennél nagyobb városaimban is csak 1-2 az, ami beépült, de itt már több szálloda van, viszont hogy ha ezek nem tudnak megélni, akkor annak az is lehet az oka, hogy kevés a turista. A kevés turista pedig azzal is magyarázható, hogy egyedül csak vonaton lehet a városba érkezni, de például buszon nem. Akkor ide, mivel van még 1-2 férőhelye a buszoknak, próbáljuk meg akkor turistákat szerezni közúton is. Arról nem is beszélve, hogy most már lehet azon is gondolkodni, hogy majd hajóval is érkezhetnek ide. Itt a lehető legegyszerűbben próbálom, akkor innen a Terminus Station-től, mondjuk itt van egy város, ez a Haddon,
és akkor ide egyenesen jöhetnek be a buszok, és esetleg még mondjuk itt megállhat. Mert hogy ez itt amúgy is az Uptownnak a szíve, és ez az első Intercity buszunk, amit akkor én rögtön zöldre is változtatok, és akkor ez lesz az R1-es járat, ami Haddonba közlekedik. Kíváncsi leszek, hogy így mennyien fogják használni, hogy lényegében egy közvetlen direkt járatról van szó. Sok városomban ugyanis úgy csinálom meg az Intercity buszokat, hogy közben helyi funkciót is ellátnak, de most ki akarom azt próbálni, hogy mi történik, hogyha csak itt áll meg egyszer felszállás céljából, és visszafele pedig egyáltalán nem áll meg, vagy akár azt lehet, hogy visszafele itt mondjuk leszállás céljából megáll, de ugye abban az esetben akkor nem mehet végig autópályán. De talán ez a legkevesebb probléma, ide is beteszek egy Intercity bus megállót. Tehát ez az egyik dolog, amit meg tudunk azért tenni, hogy legyenek itt turisták, és akkor megnézem még, hogy hol van külső kapcsolat, például Luna felé, és van egy külső kapcsolat, úgyhogy akkor oda is megcsinálom a lehetőséget. Itt van Luna, és itt pedig akkor megpróbálom azt, hogy ez egy teljesen express járat lesz, tehát ez sehol nem fog megállni. Ez lesz az R2-es. Egyelőre azzal nem lesz probléma, hogy ezek a buszok elakadnának a forgalomban, de célszerű lesz ide egy buszsávot csinálni azért. A CS2-ben ezek már sokkal könnyebben és rugalmasabban adhatóak hozzá az utakhoz, mint a CS1-ben. Ott még az egész utat kellett átépíteni, itt azért valamivel egyszerűbb. Lehetne akkor egy olyan busz is, amely szintén külső kapcsolatot jelent a városnak, mondjuk ez a Lynchburg, de közvetlenül megáll itt a szálloda negyed mellett is. Ugyanis gyakorlatilag egyfajta szálloda negyed alakult ki, nem volt ez szándékolt, hiszen nem igazán lehet azt befolyásolni, hogy mely kereskedelmi egységekből lesznek szállodák, de most akkor próbáljunk meg egy olyat, ami úgy megy másik városba, hogy közvetlenül érinti ezt a szálloda negyedet is. Ez lesz az a busz, amelyik Lynchburg fele fog menni, és akkor próbáljuk meg azt, hogy így tárjuk fel az egészet. Lehet aztán mind a hármat is lehetett volna így építeni, de majd meglátjuk, hogy hogyan fog alakulni. Mindenesetre az R2-eset azt már is elkezdték használni, nem is kevesen, mert 23% a kihasználtsága, és aztán mindjárt építünk majd kikötőt is, hogy kicsit segítsük ezeket a szállodákat, mert hogy itt ugye csak a turisták fognak megszállni, ami azt jelenti, hogy ha ezek nem tudnak megélni, akkor nincsen elég turista a városban. Most 964 van havonta és 66-os a városnak a vonz ereje, nincsen szezonális időjárás hatás, se plusz, se mínusz, ami eléggé érdekes, majd egy ekkora hóvihar szerintem inkább mínusz lenne, de hát lehet, hogy szeretnek síelni is, mondjuk itt azt nem fognak. Most láttam meg ezt a nagyon üres placot, megpróbálok ide egy High Density Office beépíteni, ami rögtön 2 is lesz, de nem baj, mert ezek 1000-rel hozzák a pénzt, amire most egyébként annyira nincs is szükségünk, de hát a több pénz az mindig jobb. És lassan ez a déli rész, ez kezd is kialakulni. Itt az látszik, hogy a kocsmák döglődnek, meg a szálloda. Megpróbálok ide még egy parkot kialakítani, mondjuk egy kisebb fajtát,
pont ez a kicsi park ide befért, amit viszonylag kevésszer szoktam használni, hogy az út szélére is telepítek fákat, illetve bokrokat, pedig elég jól tud kinézni a dolog, illetve ezeket itt még le lehet írtani, csak óvatosan, nehogy a hidat romboljam le, mert akkor gutaütést kapok. Az előző részekből lehet emlékezni, hogy ezt milyen nehezen sikerült megépíteni, és akkor itt van nekünk a hajó, jó sok utassal, úgyhogy valahova meg kéne építeni a kikötőt is. Itt most nem a Bridges and Ports-os kikötőre gondolok, hanem a normál kikötőre, csak mivel ez egy eléggé nagy épület, ezért jó kérdés, hogy hova építsük meg. Igazából, hogyha mondjuk ezt a szigetet, ezt a földnyelvet itt eltörölném a föld színéről, akkor ide elférne, és ez rögtön azért is lehetne jó, mert akkor rögtön ide a kocsiszín elé a metró kapcsolatot is meg lehetne teremteni, és a metró attól majd még mehetne tovább, viszont akkor legalább lehetne egy kihasználtsága a metrónak, úgyhogy szerintem akkor azt fogom csinálni, hogy ezt itt eltöröljük, mert nagyon ide nem tudtam volna semmi értelmeset építeni, és akkor kettő fajta kikötő van, ezek a nem Bridges and Ports-os kikötők, a sima utasforgalmat kiszolgáló, illetve a teherforgalmat kiszolgáló. Most nézzük először az utasforgalmat kiszolgálót. Ezt így csak úgy fogom tudni megépíteni, hogyha itt mellette kisajátítunk pár területet, lehet, hogy még messzebbre kell építeni. Simán elképzelhető az, hogy még ezt is itt visszaadjuk a tengernek, és akkor a következőt lehet tenni. Pauzáljuk a játékot, mert hogy ugye itt van vele szemben a kompoknak a háza is, és akkor ide tudom ezt megépíteni, még így is kelleni fog neki, ide az út, de akkor ezt ide be tudjuk rakni. Itt várhatóan nagyobb autóforgalom lesz, úgyhogy könnyen elképzelhető, hogy akár rögtön dolgozhatunk Avenue-val is. Most még, amíg nincs ide építve más épület, addig ez egyszerűbben megoldható. Visszaépítem a Narrow Seaway-t, némi nehézség árán, de sikerül, és visszaépítem a Narrow Boatway-t is mindkét irányban. És ezzel akkor megvan az első kikötőnk. Amit még nekem ide kell tennem, mivel ez tényleg nagyobb forgalmat fog generálni, hogy ide a metrót is kivezetem. Lehetne akár a vonatot is, de most én úgy döntöttem, hogy a metró lesz a legcélszerűbb. Megpróbáljuk ezt először így. Ha nagy mázlink van, akkor el is tudunk férni itt mellette. Így éppen hogy csak, de sikerült. Nem kellett semmit sem arrébb tenni. És akkor itt fog majd jönni a metró. Már rákanyarodik a kocsiszínhez vezető vágányra, és aztán itt fog majd elfordulni, így éppen hogy. Egyébként, hogyha valamit elsőre nem sikerül megépíteni, akkor nem kell kétségbe esni, próbálkozni kell vele. De azt hiszem, hogy aki CS1-jel játszott, az már ezt tapasztalhatta, hogy igazából mindent meg lehet oldani, csak idő meg türelem kérdése. Ezt itt visszakötjük, és akkor innentől kezdve van nekünk egy Seaport megállónk. Itt a lehető legolcsóbb felszíni metró megállót használtam, ez a Modern Architecture fizetős Content Creator Pack-kel elérhető, 20 000 pénzbe kerül, szemben az alapjáték 50 000-es metróállomásával. Igaz, hogy a fenntartási költsége az némiképpen magasabb, viszont nagyobb komfortfokozatot is nyújt.
az egyiknél 30, a másiknál 50-es a komfort, és ez abból a szempontból számít, hogy mennyien fogják igénybe venni. Valamint még bővíthető egy föld alatti metróállomással, illetve amivel még inkább lehet a komfortot növelni, és ezt meg is fogjuk ide tenni, egy esőbeállóval. Nem maradt más hátra, mint hogy a hajókat is ide vezessük, hiszen a City Skylines 2-ben már mindenfajta hajó, illetve repülő útvonalat nekünk kell meghúzni. Arra gondoltam, hogy nem lenne annak értelme, hogy ide 2 hajót vezetek, hanem legyen egy átmenő hajójárat, jön Tau-Cresterből, itt megáll New Liberty-nél, majd megy tovább Seagoville-be. New Liberty és vissza Tau-Cresterbe. És akkor így kevesebb lesz a tumultus is. Még azt érdemes megnézni, hogy más vízi út van-e, de úgy látom, hogy ez a 2 lehetőség van, a többi az már mind repülős, illetve még vonattal lehet majd ide érkezni. Gyors checking, hogyan állnak most a szállodák, valamelyest jobban, de még mindig vannak, amelyek döglődnek. Illetve ez a Mix Residentál, ami tulajdonképpen egy nagy vegyi árubolt, mert hogy egyszerre csak egy terméket tudnak forgalmazni, ezt akkor ledöntjük, és helyébe jöhet az iroda, mert most viszont arra igencsak nagy kereslet van. És ez így pont egy az egyben be is fog épülni. Az a hosszú távú terv, hogy egyre több medium residentát váltanak majd fel high density residentálok. Nézzük itt milyen épületeket lehet még beépíteni. A kikötőnek 2 darab toldalék épülete van, ez az, amit nem valószínű, hogy fogok használni, csak akkor, hogyha nagyon nagy forgalom lenne. Nézzük, mennyien érkeztek, egyelőre még senki, de 3-an már felszálltak. Illetve ilyenkor azt is szoktam nézni, hogy a metróval mennyien érkeznek, mert abból azért ki lehet ezt sakkozni, hogy milyen kereslet lesz rá. Na, itt érkezik 2389 ember, de ez nem hozzánk jön. Egyelőre úgy tűnik, hogy csak lazábban jönnek, 5 darab emberke jön, és az 1073-as nagy hajó, az pedig elkerül bennünket egyelőre. De valószínűleg azért is, mert nincsen elég turista látványosság, ezen mindjárt segíteni fogunk, csak most bekaptunk egy jó nagy halálozási hullámot. Nézzük akkor a development pointokat. Biztos, hogy szükség lesz ezekre a nagyobb utakra, az intersectionokra azokra nem, de akkor gyorsan tudjuk le ezt a 8-as development pointba kerülő turista látványosságot, és akkor innentől kezdve tudunk ilyeneket is építeni. Itt többfajta turista látványosság található, ami nekünk New York New Liberty vonatkozásában játszhat, az a Modern Architecture kiegészítővel elérhető Modern Művészeti Múzeum, New Yorki Guggenheim Múzeum után szabadon, illetve a Szabadságszobor után nagyon-nagyon szabadon ez a bronz szobor, amit majd még meg lehet építeni. Most szerintem akkor az első dolog talán az legyen, hogy megépítjük ezt a Modern Architecture Múzeumot, mert ez egy jó kis turista látványosság lesz, és hatalmas nagy épületről is van szó, úgyhogy azt, hogy hova tudjuk ezt elhelyezni, az persze egy jobb kérdés. Maximum, ha itt a 13. Avenue-t azt megszakítom, vagy akár azt mondom, hogy elsüllyesztem a föld alá. Közben egyébként itt elérhetővé váltak azzal, hogy a light roadokat kioldottuk, a nagyobb méretű 6 sávos utak is.
akkor ezt itt elsüllyesztjük, és ez rögtön itt már emelkedhet is fel, hogyha ezt akarjuk folytatni, már pedig miért ne akarnánk jó magasra, és tulajdonképpen csak egy picikét kell megtörni, és tud is folytatódni. Itt akkor ezt nem is kell lejjebb vinni, mert nem hullámvasutat akarunk építeni, hanem egy normális avenue-t. Itt, hogy egy kicsit masszívabban nézzen ki, lehet használni a szegélyeket, és akkor így tud tovább menni a 13. Avenue, majd a Bronxi negyed felé, amit nem így fogunk nevezni, de majd valami hasonló módon próbálom kialakítani, szóval itt lesz majd a városnak a szegényebb negyede. Oké, akkor ide meg tudjuk építeni a Modern Művészetek Múzeumát. Úgy fogom csinálni, hogy rögtön hagyjunk helyet a parkolóknak is. Most ezt csak is SAC per kb. Alakítottam ki, de akkor ide ez le tud kerülni, mint egyedi látványosság. Nem is volt annyira drága, 1.200.000 pénz, és akkor még ide is jöhetnek parkolók, de nyilván ez így ronda lenne, tehát én nem is szeretem, amikor két felől vannak a parkolók, úgyhogy ezt itt fákkal levédjük, hogy csak egy oldalról legyenek ezek a parkolók, és ami szerintem talán még jobban tud kinézni, hogyha ilyen ferdén vannak ezek a parkolók, úgyhogy én át is fogom építeni gyors ütemben, így legalább ezen az oldalon. Ide nyilván semmit nem fogunk rakni, hiszen ennek az épületnek önmagától kell, hogy érvényesülni tudjon, úgyhogy csak annyit csinálok, hogy ezt lehatárolom, az még jobb lenne, hogyha ez sikerülne szimmetrikusan is lehatárolni, és akkor ide már csak szépen, egyenletesen betelepítem a fákat és a bokrokat. Természetesen, hogyha ide is meghúzzuk az ajzatot, akkor az nagyon jól tud kinézni, úgyhogy ezt fogom tenni, illetve a múzeumnak a saját területét is ki lehet terjeszteni, tehát egyszer itt az ajzat, valamint megnézzük, hogy itt a múzeumnak a saját területét hogy lehet kiterjeszteni, csak az a baj, hogy ez csak így lehetne. Ebben az esetben akkor azt lehet csinálni, hogy így húzom ki, hogy a közepénél fogom meg, és akkor így már mindjárt sokkal jobban fog kinézni ez a dolog. Ez az egyik oldal, befásítjuk, és átmegyünk a másik oldalra, és ott is megnézzük, hogy mit lehet ezzel tenni. Például mondjuk itt, ezt ki lehet húzni, és ugyanúgy meg lehet húzni a zöld felületet. Ez igazából csak ilyen álfelület lesz, tehát itt nem fognak ezen közlekedni. Most elkövettem egy hibát, innentől kezdve óvatosan kell ezt csinálni, mert ugye az a probléma, hogy itt, hogyha rajta maradnak a fák, és utána kezded el leszedegetni, hogy meghúztad az ajzatot, akkor elég egyetlen egy rossz mozdulat, és az ajzat is megy a levesbe, és mivel ezt az elemet a játék nem tekinti akkora jelentőségűnek, ezért meg sem fogja kérdezni, hogy tényleg ki akarod-e törölni, vagy sem. Na hát kíváncsian várom, hogy mennyien fognak majd ide jönni. Fenntartási költség szempontjából minden esetre combos a dolog. Esetleg meg lehet segíteni azzal a forgalmat, hogyha a kompot ide is bevezetem, amennyiben elfér. Itt nagyon megerőszakoljuk a dolgot, akkor fog elférni, akkor ide még át tudsz jönni, mielőtt átmennél a gyárnegyedbe. Azt nézem, hogy akár még az sem lenne ördögtől való, hogy ide
kialakítunk egy metróállomást, illetve végig kell gondolni azt is, hogy ide köré mit tudunk beépíteni. A rezidentálokra most jó nagy kereslet van, de azért ránézek, hogy 5,6%-os a munkanélküliség, akkor az azt jelenti, hogy maradjunk a közepes nagyságú rezidentáloknál. Amúgy sem kéne agyonvágni itt ezt a jó kis múzeumot azzal, hogy beépítjük magas házakkal, és akkor ide még jöhet pár sorház. Ja, és persze ezt itt még lehet is dekorálni, hogyha az ember akarja, akár így is, de ez így ronda. Na, itt már nagyon kell vigyázni, hogy nehogy rossz helyre kattintson. Eddig lehet itt megcsinálni. Másik oldal, és akkor így egy alapdekorációt ide le lehet tolni, és még jöhetnek ide a padok is. Így nagyjából ennyi az, amit az ügy érdekében tudtunk tenni. Ide pedig szintén nem építenék be semmit, csak megcsinálnám normálisan a parkos övezetet, ezt a zöld felületet. Március van, és még mindig tombol a havazás. Nézzük meg, mennyien érkeznek. Hát még mindig elég kevesen, kérem szépen. Ide még egyébként azt is meg lehet csinálni, hogy beépítsünk busz, illetve taxiállomást. Na, ez már egy picivel jobb, de még azért messze van attól, hogy ezres tömegek jöjjenek ide, a metróval 12-en mennek, hát ez lassan fog alakulni. Itt viszont már 28-an várnak, és ide már simán be lehet építeni egy jó kis világítótornyot is, még itt is rengeteg fa van, ezt mindjárt kilőjük a Narrow Boatway-jel, illetve azon is gondolkodom, hogy akár ez a mi kompunk itt is megállhatna, ha elfér, és elfér. Odafele is álljon meg. Visszafele akkor akár nem kell, mert akkor visszafele itt fog megállni a múzeumnál, de odafele megállhat itt, a West Key Drive-nál. Közben egy gyors checking, hogy mennyien használják. Ez nem túlságosan sok, igaz, hogy még eléggé reggel van. Milyen jó beépült ide ez a két iroda, csak még itt a környezetét kell megcsinálni, és így már sokkal jobb lesz a történet. Még ide gondolkodom, hogy mit lehetne. Nekem nagyon tetszenek egyébként ezek az új Old Town épületek, de ugye az a probléma, hogy persze én eljátszok a City Skylines 2-vel, de most például sikerült visszatöltenem egy régebbi téli városomat a CS1-ben, és most megint ott vagyok, hogyha választani kell, hogy CS2 vagy CS1, akkor a CS1-et választom. Ami azért azt mondom, hogy most már harmadik évébe lépett a City Skylines 2, és ráadásul a City Skylines 1, ugye egy 2015-ös, tehát idén 11 éves játék, hogy azért ez fölvet bizonyos kérdéseket, maradjunk annyiban. Másik dolog az, hogy vannak örök darabok, tehát például, hogyha vesszük a Transport Tycoon-t, ami 1994-es játék, 20 vagy 30 évvel később is simán eljátszunk vele, és adott esetben még jobban is, mint az újabb játékokkal. Mindazonáltal én azért úgy gondolom, hogy a Paradoxnak tényleg idén össze kell kapnia magát, mert hogyha ez nem sikerül, akkor ahogyan mondani szokták, ez egy régies kifejezés, nevelőapám használta mindig, amikor passziánszozott, és nem jött ki a kártya, hogy ebből már nem lesz énekes halott. Én is azt mondom, hogy ha nem sikerül idén egy rendes, normális DLC-t kiadni, amely széleskörű érdeklődésre tart számot, nem úgy, mint a Bridges and Ports, akkor a City Skylines 2-ből sem lesz énekes halott. Hozzátéve, hogy nyilván ezt is tudjuk, hogy mennyi időre tervezték magát
a játékot, tehát simán a 8 vagy 10 év is benne van, mire ez a végső formáját elnyeri, de mire meg már City Skylines 3 lesz, azt már nagy valószínűséggel erőteljesen az AI fogja befolyásolni. Ez persze csak maga az AI mondta, hogy a 2030-as évektől kezdve már erőteljesen megjelenik az AI hatás, illetve a VR, a virtuális valóság hatás is a játékokban. Na most nekem a VR-tól hidegrázásom van. Nem a csatornától, az sem a kedvencem, persze, meg káromkodnak össze-vissza egy-egy gameplay alkalmával, hanem magától, a virtuális valóságtól nem igazán tudtam megszokni, és én azért örülnék, hogyha továbbra is ilyen típusúak lennének a játékok, ez a hagyományos, klasszikus városépítő, ahol nem kell nekem first person módban építkezni. De nyilván ez generációs dolog is, ki mit szokott meg. Ugye szoktuk mondani, hogy a City Skylines az leginkább X generációs játék, annak ellenére, hogy már az Z-generáció is létezett, amikor ez kijött a piacra. És hogy a Bridges and Ports miért nem volt egy nagy dobása a City Skylines-nak, ami nagyon szomorú dolog egyébként, mert én kedvelem, csak ugye az a probléma, hogyha ezzel akarok új játékosokat meghódítani, vagy a régieket visszacsábítani, akkor ez azért nehéz, mert a Bridges and Portsnak nagyon meredek a tanulási görbéje. Hát láthattátok az előző részben, talán ez már 2 résszel ezelőtt volt, hogy mit killódtam, mire ezt a hidat sikerült fölépítenem. Valószínűleg kell majd még egy hidat valahova építeni. Az szerintem majd itt a West College Streetnél lesz, mert itt tudunk talán úgy dolgozni, hogyha ezt megfordítom, akkor itt ez a West College Street, ez föl tud majd emelkedni rendesen, viszont nagyon nehéz beépíteni ezeket a hidakat, ez látszik. És az is lehet, hogy ide nem is hidat fogok építeni, hanem alagutat, abból a szempontból viszont kap egy piros pontot a CS2, hogy már sokkal egyszerűbb megépíteni a víz alatti alagutakat. A City Skylines 1 ezt nem mindig engedte, lehet, hogy úgy fogom csinálni, és akkor úgy jobb lesz, hogy itt fogunk följönni, igen, a ruhagyár mögött. És akkor itt van egy újabb kapcsolatunk, itt is át tud majd menni a forgalom. Itt hidat építeni az azért lett volna nagy halál, mert eleve, de mindjárt meg is mutatom, a hídépítésnél ugye az a probléma, hogy ha csak nem emelhető hidakat építesz, akkor nagyon magasra kell fölépíteni a hidat, és a maximum, amit át tudunk hidalni, az a narrow seaway. Medium seaway-t azt már nem tudunk, és hogyha még itt van egy-két ilyen ágas-bogas hajóút, akkor azt abszolút esélytelen áthidalni. Tehát itt mindenképpen az alagutat kellett megépíteni. Még az is fölmerülhet esetleg, hogy ezt a West College Street-et majd kibővítsük. Itt a biciklisek miatt nem nagyon tudnak elmenni, de majd ezen is lehet változtatni. Ami azért vicces, mert ide nem is tettem bicikli utat, ennek ellenére ezt tessék nézni, hogy mennyi rengeteg biciklis van, te jó ég. Igen, rögtön már jelezte is, hogy stau van, torlódás, de ezt most csak így tudtam megoldani. Alternatív megoldásként még az lehetne, hogy a 12. Avenue-t azt fölemelem, majd elsüllyesztem, de az elég ronda lenne, úgyhogy most érjétek be ezzel, gyerekek, maximum majd valahova még építek egy összekötő kapcsot, egyébként már 3 van, a vasúti kapcsolattal együtt 4. Na nézzük, mi az, amire nekünk még szükségünk van. A bűnözés az nagyon alacsony,
munkanélküliségi probléma van, illetve maga zajszennyezés. Szerintem akkor nyugodtan kiterjeszthetjük itt a gyárnegyedet. Ide most már úgyis van buszkapcsolat, és lehet, hogy majd csinálok még egyet. Az nagyon tetszik egyébként, hogy a CS2-be be lehet építkezni a hidak alá is. Nyilván ez is korlátozottan működik, de azért már sokkal jobb, mint a CS1-ben volt. Ezt meg itt akkor nem is bántanám, mondjuk ide is be lehetne építeni ezeket a nagy tömböket, csak ezzel az a probléma, hogy abban az esetben lassítanám a forgalmat, plusz kevesebb is lenne a sáv, amin el tudnak közlekedni. Errefele fog fújni a szél, tehát akkor az azt jelenti, hogy ide már nem szabad lakóépületeket építeni, szerintem legkorábban talán itt, de hát a kocsiszín mellé meg ki a fene akarnak költözni. Azt viszont elképzelhetőnek tartom, hogy majd fokozatosan ide átrakjuk ezeket a nem szeretem üzemeket, mert ez viszont már egy értékes terület arra, hogy fejlődni tudjunk, és akkor rögtön ki is lehet őt bővíteni, és így akkor sokkal kompaktabb az egész. Az még egy jó kérdés, hogy a rendes Bridges and Ports-os kikötőt azt hova fogjuk megépíteni. Azt tartom elképzelhetőnek, hogy inkább majd ide a városnak, illetve ez már a New Jersey rész, a másik part lenti részére. Ha már itt van ez a rengeteg gyár, akkor ne kell nekik annyit menniük. Ide New Jersey-be még simán be lehet építkezni, és közben úgy tűnik, hogy ki is tavaszodik. Azt nem tudom, hogy mi ez az állandó temető probléma. Ja, hogy 97-en halnak meg havonta, és 9-et tudunk kezelni. Akkor viszont kelleni fog nekünk még egy krematórium is, ez mondjuk ide simán lekerülhet, és akkor ezzel már lesz elegendő autó, ami elszállítja a halottakat. Nem mondom, hogy sikerült megoldani azt, hogy ezek az épületek ne döglődjenek. Ide pedig mindenképpen szeretnék még egy metró megállót beépíteni. Lehet, hogy úgy fogjuk ezt megcsinálni, hogy itt van ez a magas vezetésű, és ahhoz képest ez egyszerű volt, amire számítottam. Ezt majd meg is lehet szüntetni. Hehe. Csak itt túl éles a kanyar. És akkor így most már jó. Így ezáltal a Modern Art Museum is kapott egy megállót. Nézzünk még egy Leisure Venues Signature Buildinget. Ez a sörfőzde, ez lemehet. Sunset Brewery. Rakjunk még le ide egy világító tornyot, és építsük be ezt a részt is. Jó kis klasszikus pihenős rész jön itt majd létre, és akkor már csak a befásítás, ami még ide kerülhet. Turistáknak a száma valamennyivel megnövekedett, 989 havonta, viszont a város vonzereje az 67-esről felment 72-esre. Postaszolgáltatást még megoldjuk, és akkor azt kell gondolnom, hogy miután az egyéb kammersáloknak, azoknak van keresletük, de a szállodáknak nincsen, illetve azoknak a kammersáloknak nincsen, amik vegyi árukat kínálnak, vagy csak néha, hogy valószínűleg, hogy vegyi áruból van hiányunk, illetve annak az alapanyagából. Ide még akkor beépítkezünk, és azzal el is érjük az új szintet. Mindenképpen érdemes lesz ránézni a következő alkalommal a termelésre, hogy ott mit tudunk majd tenni, milyen nyersanyagokat kell pótolni. Most viszont sikeresen elértük a 12. szintet, ezzel én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ha tetszett ez a videó, komment, like, feliratkozás. Jövő héten találkozunk és folytatjuk New Liberty városának építését, de addig is figyeljétek az Andrew City Life-ot, hiszen újabb, izgalmas és érdekes játékok jönnek
a gazdasági, stratégiai, illetve városépítő játékok világából. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!